nem fogadta el a meghívást. És ha egy lány engem visszautasít, megiszunk most valamit. Nem, nagyon elfáradtam. De Feltétlenül. Hát kár érte. Kiváló lézerharcos társam volt. Pici, ezért fellökheti a kölköket. ne csináld már, tetszik neked a csaj. Nóra, dehogy tetszik. Barney, mosolyogsz, amikor kimondod a nevét. Ez... Nóra. Bocs, csak beugrott egy poén, amit Nóra mondod, fejezd be. Nóra. Mi van velem? Tetszik neked? Hát hívd Hívjam fel. fel, Robin. 3 dolog. Szép az arca, formás a hátsója, de Barney nem kajtatja. Ez már nevetséges. Barney, adnék neked egy jó tanácsot. Feltétlenül.